Brüsszel rabolta el. Kisiklatta a jövőnket. Az európai álom helyett ma egy rémálmot kapunk. Az európai emberek nem érzik magukat biztonságban a saját országukban, a saját városukban, a saját utcáikon. Idegenek lettek ott, ahol 20 éve még otthon voltak. Az egyszerű matematika, ellakják tőlük a városaikat. Ez nem integráció, ez szervezett népességcsere. Az európai jólét helyett tönkre mennek a vállalatok. 2-szer, 4-szer annyit fizetünk a villanyért és a gázért, mint az Egyesült Államokban. A Green Deal, a zöld átállás megöli a gazdaságainkat. Lassan egy paródiává válik. Európában eldurvultak a dolgok. Le Pent bírósági ítélettel zárják ki az elnökségi versenyből. Salvinit bíróság elé rángatják. Az AfD nemzetbiztonsági eljárás alatt áll. A patrióták rendezvényeit erőszakkal akadályozzák. Kommunista, baloldali verőlegények támadnak a jobboldaliakra. J.D. Vance-nak igaza van. Ma Európában nem kívülről fenyegetik a szabadságot, hanem belülről akarják megdönteni. És mindenki látja, hogy baj van. Az egész kóceráj inog és roskadozik. Változtatni kell, ez így nem mehet tovább.